Sziasztok, kedves nézők, hölgyek és urak, hallgatók! Hát ez egy fölbontó kezdeményezés, a Trollfoci és a Duma Színháznak az első VB magazinja, gyakorlatilag egy közös projektünk, ami egyébként vágatlan. Most az a gyors kérdésem, hogy akkor melyik kamera vesz, mindegy, aztán megbeszéljük. Vágatlan. Úgyhogy szerintem köszöntöm a stúdióban a vendégeimet, Matasz Flórát! Hello, sziasztok! És Szabó Lőrinc Zsoltot! Sziasztok! A Trollfoci Levi, az mehet? A Trollfoci Levi? Hát szerintem mindenki telefonkönyvben úgy vagyok beleírva, hogy Trollfoci Levi. Akkor Trollfoci Levi, és Matasz Flórá mellé mit tegyünk? A BL döntős Trollfoci né. Valahol igaz is. Flóra. Egyébként, amikor a BL döntőben egy vendégségben voltam, és mondtam, hogy én ismerem Flórát, mindenki persze. Mondtam, Levi felesége. Ja, úgy értük. Akkor elérhető. Most már értem. Hogy akkor belevágunk, mert most úgy van, hogy ma van július 29, 30-án fog kimenni ez a magazin, és akkor belecsapok, mert hogy véget értek a csoportkörök, már lement az első meccs, van legjobb 32. Hála most jó Istennek. Néztétek? Ja, mi néztük? Izgi volt. Azért azon izgultunk, hogy ne legyen hosszabbítás, és legyen vége. Dél-Afrika, Kanada. Amúgy ezt nem tudom, láttátok, hogy a stadion tele volt mexikói szurkolóval, mert ők annyira bíztak a saját csapatukban, hogy második helyen végeznek a csoportban, ezért Los Angelesbe fognak játszani. Viszont ugye Mexikó, hát ugye első helyen végzett a csoportban, úgyhogy így kénytelenek voltak megnézni ezek a lúzerek egy ilyen nagyon rossz meccset. Miközben... Dél-Afrika, Kanada. De gondolj, a háziga az utolsó percben szerzett góllal nyer. Ez, mint hogy ilyen amerikai forgatókönyv, hogy kihéjeztetjük a népet egy nagyon borzasztóan rossz focival, és a végén meg betalálunk, úgyhogy hát voltak olyan kanadai fejesek, nem tudom, hogy láttad azt, amikor beadt beívelés, és akkor így hát egy Varga Barni simán befélte volna. És akkor mondta a kommentátor, hogy ez nem VB szint. És hát erről fog szólni az első VB magazinunk, hogy mennyire VB szint ez, hogy mi szoktunk a VB-hez, amiben beleszerelmesedtünk 90-ben, 94-ben, ahhoz képest mit kaptunk most. Szerintem mindenkinek van hiányérzet. Flórának volt egy jó ötlete, hogy az egész műsornak legyen az a gerince, hogy mik a negatívumok, mik a pozitívumok. Akkor kezdjük a pozitívumokkal, szerintem. Én majd elmondom, szerintem mi az, de akkor mindenki mondjon egy pozitívumot. Kezdjük a hölgyekkel. Flóra, szerintem mi a pozitívuma ennek a VB-nek eddig? Hát nem akarom lelőni, mert nyilván azért nagyjából megbeszéltük azt, hogy milyen témákat fogunk majd bedobálni, de azt hiszem, hogy abban egyetértettünk mindhárman, hogy az mindenképpen pozitívum, hogy vannak ezeknek a VB-nek, vagy vannak ennek a VB-nek ilyen nagy legendái, akiknek kvázi a last dance-ét láthatjuk ezen a világbajnokságon. Nyilván Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Ochoa, Luka Modric ide tartoznak, és azt szerintem mindenkinek tényleg egy pici ilyen ajándéka ennek a világbajnokságnak, hogy őket még egyszer láthatjuk neki futni egy ilyen nagy tornának. Szerintem ez negatívuma is egyben. Igen? Tehát, hogy igen, pontosan, ugye ezt beszéltük már korábban is, ugye a Pódium Bistróban, ahol szoktuk így a meccseket nézni mi, hogy 45 és 50 éves heteroszexuális férfiak még mindig azon kattognak, hogy Messi a jobb, vagy Ronaldo. Tehát, hogy igen, 3 dolog fáj, ugye Trianon nagyon, Zsuzsák Balázs, Zsazsi Malacskába való igazolása, plusz ez, hogy a Messit engedték játszani, miután fölrúgta az algériai gyereket. És tehát ez picit negatívum nekem, viszont ugye egyben pozitívum is, hogy még mindig ez a két ember ennyire föl tudja rázni az egész futballvilágot. És még mindig ezen veszekednek az emberek. A Trollfoci most a múlt héten minden létező ilyen nézettségi rekordot megdöntött, mert hogy ennyire rá vannak adtam az emberek a témára. Igen, szerintem egyébként ez nem korfüggő, tehát most mondtad ezt a 12-től ilyen 75-ig körülbelül, hát, igen. Inkább ez a realitás, igen. A 10,5 éves fiamnak a Barca rajongásának meghatározó pontja, hogy Ronaldót gyűlölni, aki annó a Reálba játszott. De nem láttam még játszani Ronaldót a Reálba. Igen, egyébként, hogyha nem lenne ez a rivalizálás, tehát hogyha már csak egyikük lenne, akkor is valószínűleg más fénytörésben lenne ez a dolog talán. Sajnálom C-t egyébként, hogy gondold el, hogy én Cristiano Ronaldon kívül senki sem látom, hogy ennyire gólt akar szerezni. Ez az ilyen, és szerintem valahol el is... Van egy görcsösség. Ez végez van. Ez egy csapat a gólt akar rúgatni, nem?
És az egész Portugália, tehát egy jobb sorsa érdemes Portugália, hogy 2 éve is az volt az EB, meg még 4 éve is szerintem már erről szól, hogy a lassan kieregedő szupersztárunk rúgjon gólt. És 2009-ben egy portugál kollégámat, amikor dolgoztam Barcelonában, megkérdeztem Joao-t, hogy Joao, te tényleg Cristiano Ronaldo, ennyire imádjátok ezt a fickót? És azt mondta, szó szerint idézem, hát ő egy pöcs, de ő a legjobb, ezért szeretjük. és kim voltam a magyar-portugálon, és tényleg azt láttam, hogy ott van ez a már 40 pluszos fickó, és hogy mennek ki a mi játékosaink is, hogy mindenki így. Igen. Hogy van egy ilyen beijesztés része annak, hogy C van, hogy mindenki így, hát a nála már sokkal, egy 0-val többet érő Szoboszlai is félidőbe megy a mezéért. Igen, pontosan. Hogy ez a fickó, ez a klasszikusan beszaratja a többieket, és ezt kéne szerintem megoldani a Portugáliának, hogy úgy a Joao Félixen nem tudják beszaratni. Senki nem lehet beszaratni a Joao Félixen. De hogy igen, hogy a nagy öregeknek már korábban említettem, Levivel beszéltük ezt, hogy Kistek olyan, ilyen Korda Gyuri 80, Neoton, Konzsuzsa 70, hogy most utjára fogod látni Ródisán, most fogod utjára látni Charlie-t. Aztán Charlie 10 év megint visszajön. És már most miről beszélünk, jaj, 4 év múlva megint jön a C, már most mondják, hogy Messi 4 év múlva megint fog jönni. Van ennek a realitása amúgy? Hát figyelj, egyébként... De nem elképzelhetetlen. Tehát azt hiszem, hogy a legidősebb játékos már 45 éves is elmúlt, és egy kapus volt, aki világbajnokságon, egy egyiptomi kapus, aki védett, szóval Messi ugye 4 év múlva 43 lesz. Nyilván azért egy mezőnyjátékosnál egészen más akár, mint egy kapusnál, máshogy érzékeli az idő múlását. Hát nyilván... Mint egy kapus, egy egyiptomi kapus, annyi fut a Messi is. Azért, jó, hát a C biztos, hogy kevesebbet fut egyébként, mint a Messinek szerintem egyébként az induló sebessége, az még mindig nem rossz. Nem rossz? Nem rossz, nyilván nem a 25 éves. Mit csináljak még, hogy jó legyen? Szóval nem az 25 éves Messivel kell nyilván összehasonlítani, de hát egy csomó más kvalitás is van a sebességen túl, tehát játékintelligencia, technikai tudás, és a többi, és ezeknál egyébként még mindig nagyon jó szervezőkészség, tehát ezeknál azért még mindig nagyon jól működnek. C-nél kicsit más a helyzet, mert ő gyakorlatilag ugye szélsőből lett most ilyen echte center, de az nála a furcsaság, hogy nincsenek meg a center kvalitásai, tehát hogy nem indítja el a letámadást, nincsenek igazából olyan bemozgásai, ami kellene ehhez, tehát hogy ő igazából a kapunak háttal azért nem egy olyan 9-es jellegű játékos, akinek az ilyen jellegű tulajdonságait kifejezetten tudná hasznosítani a saját csapata. Úgyhogy... Én szóról-szóra ez, és még jól mutogat. Mindig adtál céljen. Szegény Bruno Fernandes megszakad a munkában, azzal. Szerintem, aki látta ezt a meccset, a magyar-portugál, magyar pedagógus, ez a húzd már ki magad, Krisztián. Mindig így áll a Cristiano, és így ide. És megszámoltuk Levivel. Én, ahogy kiállkáltam a büfébe, a magyar-portugál meccsen, én a lépésszámláló alapján többet futottam, mint C. Ehhez képest... Hát megoldotta. Rárúgta, aztán pont a Luik Négó kezére, abból 10, bevágta, ment a szű, és 60 az, hogy mindenki szű, és berúgtam, és mit mond a Martinez, az edző? Külön kiemelném Cristiano Ronaldo alázatos munkáját. Hát ennyi. Alázatos munkáját. Hogy így tehát, hogy ennyire valaki ebből él, hogy én vagyok a Cristiano, és kimegyek, és azért ne felejtsd, rengeteg munka van benne, hogy ő ebből tud. Nyilván. Tehát eleve már csak az életmód, amit ő folytat, az olyan, hogy szerintem, hát lehet, hogy egyikünk se tudna egyébként. Emlékeztek, hogy Michael Jackson-t ugye kiröhögték, meg cikkek voltak róla, hogy egy üvegkoporsóban lakik, meg vagy az a lélegezte, hogy milyen oxigéngépet használ. És abban lakom, és de Ronaldo, tehát atya úristen basszus, hogy
Mi is kiraktunk valami olyasmi képeket, hogy ki lenne a lábkörbe lakkozva, azt láttátok, ilyen feketére, és kiderült, hogy az is valamilyen, nem tudom, teljesítményfokozószer, hogy nem tudom, a lábad ne gombásodjon, hogy tudjon vele rugni, tehát hogy minden hülyeséget használ már a csávó. Kivisztük sikondára, és akkor igen, nem tudom, halkány. hogy viszik vizet, vagy elszigolt egy jószád cigit már, vagy tehát nem, biztos vagyok benne, hogy nem. De ez nagyon durva, hogy valaki ilyen szinten a saját legendája csapdájába esik, szerintem azért, mert hogy közben tényleg, ha belegondolsz, ott van a világ egyik legjobb középpálya, a portugál középpálya, hogy van ez a... Most valaki nekem nagyon ügyesen elemezte ezt, hogy van egy Vitinha, meg van egy Bruno Fernandes, João Neves. igen, meg van a Silva is, és egy olyan szintű, olyan motor van a portugálokban, egy Ferrari, hogy ott azért ott van variáció, ott van, hogy kirakom Vitinhát, kirakom Nevezt, akkor még ott van egy Joao Cancelo, akkor Igen. azért egy figyelj, itt azért... Nem lenne az elég, hogy beraknák, mit tudom, egy 5 percre a végére? Egyébként ez érdekes kérdés, mert például ugye a Messi nem kezdett az utolsó csoportmérkőzésen, de eddig Cristiano Ronaldo minden mérkőzésen kezdő volt, és végig is játszott a meccseket, úgyhogy szerintem ez egy nagy kérdés, hogy eljön-e majd az a pont, amikor ő nem kezd, és mondjuk csak csereként játszik, vagy csereként sem játszik, de hát egyelőre ezt nem. Úgy tűnik, hogy Roberto Martínez bizalma abszolút 100%-os. Erre van megfejtésem. Igen. Van az a bizonyos megijeszteni a többieket, hogy amikor ott vagyunk a játékos kijáróban, mindenki C. Ronaldo, de viszont nem hozod le, mert akkor megsértődik. Ez a nehézség. És szegény C-t nagyon sajnálom, mert azért csak megrúgta végre azt a bizonyos 2 gólt, Üzbegisztán ellen, oké, megrúgta. Hatalmas Ne röhög, mert kommentelők szét fognak szedni. Üzbegisztán egy top csapat. Ez egy top csapat, Üzbegisztán. Tehát kimegy C, végre látom rajta ezt a... Én is megkönnyebbültem, mert menni is ráfeszülök, rúgjál már gólt, C, rúgjál gólt, és akkor ott áll C. Igen, és akkor első kérdés, mit szól az, hogy Messi megrúgott 6-ot, és akkor így, hogy ez ilyen Hufnagel Pisti, hogy volt a Mézga családban, hogy szegény Mézga Aladár, Mézga Géza bármit csinált, mindig, és a Hufnagel Pistivel mi a helyzet? Ez pont olyan, mint hogyha, de ez idegesítő azért valahol, nem? Tehát, hogy mint hogyha, nem tudom, Majkát megkerestük volna, melyik a kedvenc Dopman száma, vagy hogyha, nem tudom, hogy is volt, hogy a Neil Armstrongot megkerestük volna, hogy Gagarin milyen jó vezette azt az űrhajót, tehát, hogy nem, ilyet nem kérdezünk. Tehát, hogy, és igazából tök igaza volt, hogy mondta is, hogy basszus, Mbappé is gólt rúgott, azt mi a francia nem kérdezitek meg. Haaland is gólt rúgott, és ez már tényleg idegesítő basszus, hogy a faszik, hát mind a kettőnek konkrétan, tehát magyarázkodnak 20-25 éve a másik teljesítményéről, holott ugye arról kéne beszélni, hogy milyen munkát végeztem az adott mérkőzésen. És akkor igen, akkor visszatérünk az alaptézésünkre, hogy az utolsó VB, ahol C. Ronaldo és Messit összehasonlítjuk, és azért Messi berúgta az a kis 6 góljával. És sokak szerint a 2 az több, mint a 6. De látjuk, hogy nem. Tehát, hogy számok nem mozudnak, gyerekek. De hogy ez mindenképpen nekem is egy pozitívum a VB-n, hogy nem az alibizés van, nyilván van ez a mesterlövészet csatája, hogy Mbappé, Harry Kane, hogy mindenki ott tűző, hogy ott oda teszik magukat. Lewandowskit még hiányolom, de valahogyan azt hiszem, hogy a nagy mesterlövészek ideje kezd lejárni, de tényleg szerintem a következő VB már sokkal jobban el fognak osztani a gólok. Ez a 2-15, amire a FIFA azt mondja, jaj, a ingyenők legtöbb gólját rúgták. Hát most olyan, mint hogyha mondok el egy gyors példát, amikor voltunk Münchenben a Lego Landben, vagy nem tudom, hogy hívják, Lego Family, Lego, ilyen vidám park. És ott nyertem egy plüss mackót, és megdicsért a feleségem, hogy én csak mondtam neki, hogy 60 euróba telt, mire bedobtam annyi. És ugye ez a FIFA, hogy nyilván, úgyhogy betesszük ezt a Haiti, Panama, Curaçao-t, így nyilván sokkal fog esni. Most hát úgy kommunikálom, hogy egy pozitívum lenne. És ha megnézed, és most jön a negatívum rész, hogy bocs, hogy most már egyből puffogok, de hogy oké, 10 afrikaiból 9 tovább ment a 32 közé. Akkor a 6 dél-amerikaiból 5, ugye? A szegény kis Uruguay, az már egy külön téma lesz, de hogy meg Tunézia Afrikából, de hogy ez az Ázsia, meg Óceánia, hogy ennek mi értelme, hogy ilyen sok, de mi értelme volt egy Irak, Jordánia, Üzbegisztán, Haiti, Panama, Curaçao, Új-Zéland kombónak, azt szerintem ezt kéne átgondolni a FIFA-nak, hogy ezt a részt picit több európai mondjuk. Hát igen.
Igen, most én keresem. Mondjuk az, hogyha már tudod, a Nemzeti Ligájánál van ez a rendszer, ott kis meg lehetne ugrálni, hogy akkor mondjuk Irak játszott volna mondjuk a magyarokkal egy ilyen, Erre emlékeztek ilyen még? konfederációs valami. Hogy Igen. Új-Zéland Mert úgy így. jutott ki, hogy Ja, igen. elverte Fidzsit, Új-Kaledóniát, Vanuatut, Szamoát, valamint a bomberős Tahitit. Kemény. És jön a kommentelő, hogy jó, de Vanuatuanál van az a Hát, van. Új-kaledóniai focistát ismerek egyet. Azt te is ismered meg, te is szerintem. Horváth Gyula? Horváth Az Pécsi, bocs. Találkoztam Horváth Gyulával. Nem, a Christian Karembő, új-kaledóniai. A Karembő, Igen, de ugye francia Ja, VB komoly. győztes amúgy, igen. Én most akartam még mondani egy pozitívumot, még a nagy Igen. de akkor azt beszéljük, hogy a legendák, de az, hogy gyakorlatilag nézik az emberek a Premier Ligát, a La Ligát, nézik a Bundesligát, és azért ott átjönnek az igazi nagy mesterlövészek. A másik pozitívum szerintem a sztorik. Uh-huh. Hogy azért itt, hát az, hogy például a Skócia kiesett, egész USA, meg Kanada és Mexikó, hogy itt vannak ezek a srácok, akik kiírták Amerika 24. legnagyobb városát. 24-et, hogy gondold el, hogy mondjuk lenne egy meccs, mondjuk egy Skócia-Németország New Yorkban, ahol rengeteg ír lakik, az írek kitalálják, a skót testvéreik, és jönnek a németek. Úgy gondolj már vele, hogy például amikor az olaszok kikaptak 94-ben az írektől, akkor a New York Times azt írta, hogy az ír szurkolók egy dublini kocsmába változtatták a Giant stadiont. Igen. Hogy gondolj bele, hogy tényleg egy német-Skócia New Yorkban, az ilyen szippantós kocsikkal hozták volna a sört, hogy csinálják a népet, vagy nem tudom, hogy a skótok egy ide szín volt, ha már szurkolás a norvégok evezése. Igen. Na jó, hát. Ami Nekem Hát én ki tetszik. vagyok, gyerek. Ez állandó konfliktus, hogy nekem tetszik, ő meg rosszul van Unalmas tőle. már. Levél, bocs, ebben flórában vagyok. Viszont akkor abba megegyeztetünk, ugye, hogy a kanadai szurkolók is ugye próbálták utánozni a norvég evezést, és ők meg kenúztak, és így nagyon-nagyon rossz volt, tehát De- ugye legalább vágtak volna fát, vagy nem tudom, vagy hódot, vagy nem tudom, igen. És hogyha mondjuk Az- nekünk, magyaroknak lenne egy ilyen eklatáns mozdulatunk, azt szerintetek mi lenne? Tehát ilyen hátrafele az nyilazás? persze, Vagy lobon, az hogy néz igen, neki? Mindenféleképpen. Na, tessék. Na figyelj, Igen. hogyha meg a következő VB-n ez lesz, hogy Matesztóra, szívesen. Akkor ezt majd Szerintem, igen, most tekintsünk erre a 4 éves időszakra úgy, hogy most ki tudjuk találni azt, hogy mi hogyan fogunk szurkolni, mert 2030-ban, nem tudom, Marokkóban, nem? Szerintem a szurkolásunk még mindig világszínvonalú, hát így csak ugye valami olyasmit kitalálni, mint ezek a norvégok. Hát igen, na ezt csinálnak. mondom, Igen, hogy igen, most igen. ezt egy hülye példa, hogy nyilazunk, de De ez jó, várjuk ez az jó, ez ötleteket egy jó. amúgy erre, Na, hogy, tényleg, hogy mi ez a- lenne ez, na, vagy szalonnát Az, sütünk, vagy nem tudom. Nagyon jó, egyre jobb, egyre jobb. Egyre jobb, Vagy, tényleg ilyen, vagy mi, Az internetre kommentelünk mindenféle negatív dolgokat. De hát hogy- az azért nem hungarikum, Mi? szerintem. De hogy nem, szerintem totálisan. Ja. Tudom, mit találtam? Tudom, most be voltam 10 évesen, Pécsen a Lauber Dezső sportcsarnokban, Hungária koncerten. 10 éves voltam, és hátranéztem, és azt láttam, hogy 5000 felnőtt, twist, Igen. a kaszinó, twist. Igen. És vártam képzelni, hogy 30 000 magyar twisttel. És énekeljük Akár. azt, hogy kitört a testi, és limbózunk. Figyelj, itt, mi leszünk azok, mert igen, abban a levélek igaza van, hogy ha egy síkú lesz a hogy mi tudjuk variálni, hogy nekünk van a paci, Aha. Visszatérve Igen. a kutya, a skótokra, nem tudom, láttátok-e, hogy a bostoniakat ugye megkérdezték, és minden bostoni teljesen így szomorúak, hogy elmentek a skótok, vagy imádták ezt a 2 hetet, és rengetegen elmondták, hogy ők most ezentúl, tehát Skóciába fognak járni nyaralni, ott fogják elkölteni a pénzüket, mert hogy ez a zseniális nép, akik így oda költöztek, és tehát kvázi hát így tiszteletbeli bostoni lett minden skót. Hát meg azt, hogy a skótokban, azt bírom, amikor volt a magyar skót meccs, és akkor utána a skótok megjelentek a magyar buliban, az ünneplésen több tucatnyi skót, hogy akkor most buliznának a magyarokkal, mert ők milyen jó fejek. Tehát ilyen, Ugye, hogy erről szól az egész, nem? Ha jól emlékszem, az egy szombati mérkőzés volt, és hozzánk már kedden, így délben megérkezett egy úriember, nevezzük mondjuk Johnnak, és ugye klasszikus skótszoknya, skótmed, és így körülnézett ugye a bárba, és így mondta, hogy nagyon-nagyon tetszik neki ez a hely, és nálunk ugye van ez a nagyon förtelmes ital, ez a Sör? Nem, ez a Red Bull
Jégerbomb, ugye az a neve, és ezt isszák a szigetlakók így nagyon. És összerezentem egy picit. És nekünk volt egy ilyen dicsőség táblánk, és ki volt írva, hogy Londonból, mit tudom én, a Frank, az a 69-et kért ki, és ő a rekordtartó. És a Csávói mondta, hogy kér 70-et. És egyedül volt benne, és kérdeztük, hogy biztos? Mondta, persze, itt van a kártya, kivizette az egészet, és mondja, hogy akkor kitöltöttek, jó, akkor idd meg. Az ő nem, ő azt nem szereti. És néztük, akkor miért kérted ki? Azt mondja, figyelj, ez egy jó kocsma, egészíteni egy szarházi angol nevét nem fogom nézni a falon, és így föl kellett írni az ő nevét. De nem szólt más. Igen. Itt van 70 kiket, 70 piágért. És azt ugye megittuk mi, tehát hogy ő nem szerette. Hát egyébként az egész világ fel van azon háborod, hogy $20 egy sör egy meccsen. Igen. De ha belegondolsz, hogy mondjuk kijutunk mondjuk tényleg, és ott vagyunk most lenne egy magyar-japán 16 közétási meccs, azért lehet, hogy meginnánk úgy pára, de lehet, hogy az lenne, hogy... Németországban tavaly előtt nem tudom, 4-5 ezer volt egy sör, tehát hogy Hát aki oda kimegy, számol ezzel szerintem. Hát igen, meg valószínűleg, tehát aki már kalkulál azzal, hogy több 100 000 forint egy jegy, Igen. akkor benne van az, hogy akkor már meg fogja venni 6 000 forintért azt a sört. Hát ott állok a pultnál, kérek szépen 4-et. Zoli, akkor még 4-et. És akkor tudod, hosszabbítás van. Igen. 11-es, akkor így... A pára mondták úgy, hogy a repülőjegyük az olcsó volt, mint a stadionba berúgni. Az van, hogy elittem a Ford Focus-t így a magyar-japánon, de kaptam a szállás 20% kedvezményt. Igen. Úgyhogy ez, hogyha most a szakmai részre is rátérünk, tehát, hogy nektek arra mi a véleményetek, hogy valahol a VB most kezdődik el, tehát most volt egy ilyen -1. nap, most van a 32 csapatunk, és ott sincsenek azért, mondjuk, hogy van egy portugál-horvát, a portugál Holland-Marokkó. Igen, a Holland-Marokkó, ez a kettő nagyjából, nem? Ami úgy... Hát a brazil-japán is szerintem azért. A japánok ennyire jók szerintetek? Szerintem lebecsülni nem lehet őket semmiképp, meg azért, jó, most Brazíliának volt egy nagyon sima győzelme pont Skócia ellen, de azért nekem ez a generáció még annyira mindig nem meggyőző, mint nyilván azok a brazil csapatok, akik mondjuk VB-t nyertek, úgyhogy szerintem azért nem lehet. Meg hát azért ne felejtsük el, hogy az előző VB-n Horvátország kiejtette Brazíliát, oké, hosszabbításban 11-esekkel, de hogy azért ez is megmutatja, hogy bármi elképzelhető. Tehát én azért a portugálok helyében sem lennék annyira nyugat így, hogy a horvátok ellen fognak majd játszani. Mert azért a horvátok azért oké, már ott is szerintem az aranygeneráció, az már nyilván bealkonyult gyakorlatilag, de azért egy szívós csapat, tehát lebecsülni nem lehet senkit. Meg azért szerintem jó, voltak, nem azt mondom, hogy nézhetetlen meccsek itt a sok csoportkörben, de voltak azért picit unalmasabb mérkőzések, de azért voltak szerintem meglepetések is, tehát mondjuk az, hogy Törökország ilyen simán kiesett, Uruguay kiesett, tehát ezek azért olyan nem várt történések voltak szerintem legalábbis. Zöldfoki szigetek továbbjutása, igen, ugye? Igen. És, na igen, tehát itt is azért behoznék egy pozitívot és negatívumot egyaránt. Ugye ott volt ugye Vozinja, aki ugye 17,1 millió követője van, és amikor ugye csak 45 000 voltak, az édesanyját nem engedték be, aztán ahogy így megnőtt neki az ázsiója ugye az Instagramon, a közösségi médiában, már rögtön beengedték. De most nem engedték be, vagy nem, ők nem tudták kifizetni a vízumot? Mert én ezt olvastam, hogy... Ez zavarja össze. hogy ott a költségek miatt nem volt ott a mama. De nekem ebben egyébként az volt a megdöbbentő, hogy az emberek hogy fel tudnak ülni egy ilyen hype vonatra. Igen. Nem? Tehát, hogy ebből ilyen doktori disszertációt lehetne egyébként írni, hogy én egyébként nem követtem be, bennem van egy ilyen outsider hozzáállás, de Flóra mamát beengedni. Hát, a mamát beengedni, de nem követett. Igen. Sima a mamát. Igen, tényleg. Amit nem láttatok, hogy a Vozinja azóta ilyen több száz ilyen szupermodellt, meg mindenféle Instagram bekövetett. Az a szingliet, azt csinál, amit akar hirtelen. Szingli? Igen. De ügyes. És egyik barátom írta, azt hiszem, 40 évesen. A Szórát Feri barátom írta, hogy ő 2 éve a Trencsén csapatával látta a szlovák 2-ben ezt a csávót. Jaj, ezt ismerem, én már kiszúrtam Varga Barabást, az Osztanérost. Ezt mondta Bogdán György is, igen, csak nem hozta el. Mindenki tudta, hogy a Varga Barni egy csoda, csak hát 34 éves koráig válik. Igen. Viszont a Vozinjában tényleg az durva, hogy sportszakmai szempontból megnézed, hogy a portugál másodosztályból itt van egy fickó, 40 évesen kivédi a spanyolok szemét. Tényleg a Olmótól kezdve, a Jamalig, tényleg, hogy így, hogy
olyan Jazabal. Ki volt azon a meccsen? Mert nagyon sok, az első félidőben sokat fogott. Ki volt, aki mondjuk legtöbbet lőtt kapura a spanyoloknál? Nem Emlékeztek tudom, erre, de hogy hát ki volt, ugye azt akinek- hiszem, sok Ferran kaput eltaláló Torres lövésük nem például. volt, nem? Azon a mérkőzésen. De azért próbálkozt. Hát az, hogy 8-szor, kaput nem eltaláló tudom. mennyi volt, azt nem tudom, de sok lövésük volt effektíve, az biztos. Hogy egy Ferran Torres, aki érted így a világ egy top ligájában farkas szemet néz a világ legjobb kapusaival, aztán a BL-ben még tényleg a univerzum galaxis legjobb kapusaival, egy ilyen vozinnyát nem tud kifogni, hogy ez tetszik a VB-ben. És korábban többen is szó volt, tehát nekem amikor mondtam, hogy miért van ott Haiti, miért van ott Panama, Kurászó, Zöld-Foki-szigetek, Üzbegisztán, Most Jordánia. megköveted magad. Nem, hanem azt mondom, miért van ott Kongó például, hogy akkor azt mondtam, hogy figyelj, én nem tudok előre örülni. Tehát én minden VB-n van egy ilyen meglepetés csapat. Persze. 90-ben volt Kamerun, 94-ben volt Bulgária, 98-ban Horvátország. Románia. Milyen rossz kimondani. 2002-ben a Dél-Korea, ami szintén Igen, nagyon, hú, nagyon nagy rohadjanak izé meg volt. egytől De egyig. ott a törökök mentek nagyot a 2002-es Igen, VB-n. harmadikak lettek, igen. Mindig van, például kiitte valahogy Gána, Uruguay, ez ilyen drámai meccs lesz 10-ben. Igen. Amúgy Nigéria 90. Hát mindig vannak ilyen Igen. Costa Rica 14-ben, akkor volt Marokkó. Hát mindig van egy ilyen, akinek, de nem tudom nektek a VB előtt azt mondani, hogy én most nagyon fogok drukkolni Marokkónak. Mert ki hitte volna Costa Ricáról, hogy a Costa Rica kapusát be fogja venni Perez például nevezt, és vagy Taylor nevezt, de hogy arra akartam így, hogy itt túl sok volt a kicsi. És most örülök, hogy a VB elkezdődik, hogy most tényleg úgy tudok Zöld-Foki-szigeteknek Szurkolni Argentina ellen. hogy így közben meg így sajnálom, hogyha Messi kiesne, hogy azért még itt csak hatot vágott. Abszolút nem sajnálom, a Messi kiesne Zöld-Foki-szigetek ellen. Abszolút nem sajnálnám. Dehogy is, hogy ki mégis- sajnálná, senki nem Tudod, van ez sajnálná. és szerintem direkt azért mondták be azt, hogy jaj, Messi majd 43 és fog VB, hogy ne legyen ez, hogy így a Messiről vették le a teret. Jó, Leo, nyugodtan 43 és majd virgonszkodni fogsz. Itt valaki mondta itt mellettem, hogy nem te mondtad, hogy megint olyan könnyű az argentinoknak az útja a Egyébként nekik döntőig. relatíve könnyű a FIFA nyomják sorsolásuk, őket. igen. Egyébként tényleg sokkal könnyebb, mint Aj, mondjuk tényleg? most vannak portugálok, most játszik a Segélyek. horvátokkal, hogyha megnék a horvátokat, De egyébként jönnek a Ronaldok spanyolok. és minden. Igen, de mit De olyan ott is brazilok argentin- is, hogyha legyőzik a japánokat, akkor utána azt hiszem norvégokkal, akkor hogyha őket is legyőzik, akkor angolokkal, tehát hogy azért nekik kifejezetten nehéz dolguk Hello, van. ez a World Cup, ez a világbajnokság. Na Tehát jó, így- csak erről beszélünk. igen. Tehát, hogy hiába volt az, hogy mondjuk a csoportból könnyen tovább jutottak ezek a nagy nemzetek. Itt azért a 32 és utána már akár a 16 között azért bárki szerintem elbúcsúzhat. Emlékszem, amikor 14-ben, hogy a Argentina kapta Algériát, mindenki mondta, hogy ja, hát megint könnyű, megint a legkönnyebb, és emlékeztek, hogy ott miért szenvedtek? Ott Igen. a Di Maria utolsó, nem tudom hány, hosszabbítás előtt pár perccel rúgta be. Pont ez a kettősség, és ezt tetszik nekem a VB-be végre, hogy drukkolok Messinek, mert mégiscsak azért, hogy búcsú meccse, de közben Zöld-Foki-szigeteknél, meg hogyha most Vozinja belekézik kettőt, akkor oda ez a mitosz, tudod? Akkor lesz egy új Kikövetik Káriuszunk. vajon? Kikövetik? Ma már Nem hazaküldik. hiszem. Ma már hazaküldik, igen. De egy kicsit beszélek, akkor van Brazil-Japán. A japánoknál én nagyon unom ezt jaj, milyen tisztelt, meg egy kupis japánt akarok. Egy olyan japánt, aki ott hagyja az okniát az asztalon. Tehát unom ezt És Szerintem utánozzák ők őket. nem tudják ezt megcsinálni. Hogyha ezt megcsinálják, akkor utána nem tudnának aludni, vagy nem tudom, utána kísérteni őket az egész életükben. Tehát muszáj. Ez egy ilyen kényszer. De meglep, hogy a brazil-japán, nekem olyan simának tűnik a brazil-japán, az meglep, hogy... Hát szerintetek nyilván a tradíciók alapján abszolút mértékig, de tényleg azért a Japán az egy nagyon-nagyon szorgos kis csapat. Egyébként nagyon jó támadóik vannak, topligás támadóik is akár. Kik a topligás támadók? Az összes a Celticbe játszik. Igen, amúgy igen, most ezt elárultam, elhamarkodtam, igen, mégis a Skót bajnokság az annyira nem topliga, de... Én egy japán szakértő, még mindig Nakata. Hidetes, hogy Nakata, igen, tartok, és igen, egyébként igen. egyszer próbáltam Japánnal haverkodni. Meg az a színesbőrű japán srác, még őt tudtam régen. Meg van az, aki úgy néz ki, mint egy ilyen aki 74-ben még ott van, Ivi Jambó szigetén. Iwo Jima. Iwo Jima, hogy ilyen 74 évesen néz ki, és csak szegény csak 35. De hogy igen, és igen,
Igen, Tomo játszik, a Sportimo játszik egy nagyon idős japán srác. Igen? Nekem pont nincs meg. Morita, valami ilyesmi. Igen. De hogy az Ancelotti faktor szerintem erős, mert hogyha van a világon, és ezt így is írtatok, hogy egy fickó, aki ezt a nyűgös, hát nem nyűgös zseni, egy nyűgös gólvágót, ezt a Vinicius tudja Az egy zseni, ezt ki lehet mondani. Jó, egy nyűgös zseni, akit a világ 70%-a gyűlöl, majd 30 meg így nem mer. Én még nem tudom, hogy Vinicius valaki dicséri, de hogy mégis bevágja, ott van mindig, megcsinálja, és egy Ancelotti, aki még a Milánnál emlékszem, hogy volt a nagy feszkó, hogy a Nazario Ronaldo nem játszott BL meccsen, de leigazolták a Serie A meccsekre, és akkor tele volt ilyen Gattusoval, meg Zédorffal, mindenki ott ilyen, volt egy ilyen nagyon komoly ego centrum. Következő kép, Ancelotti ül így a brazilokkal, szivarozik, tehát Ancelotti beszéli ezeknek a szupersztároknak a nyelvét, sőt, és ezt nagyon tetszik Ancelottibe, hogy a Neymart, hogy visszahozta, hogy beszéli a nép nyelvét is, hogy azt mondja a nép, hogy... De csak azért hozták vissza. Tudjuk, hogy a Neymar már nem tud futni, meg tudjuk, hogy elalibizta a karrierjét, de szeretjük. Igen. Nem tudjuk miért, de és elhozza. De ő mondjuk megcsinálja ezt, amit a portugálok nem mernek, ugye. Tehát elhozta a Neymart, ugye becsomagoltak egy nagy ilyen bubis fóliába, és akkor szépen ott a 70. perc környékén ugye kivágták belőle. Ez ilyen szép kép. Igen. Menj fel a pályára. Igen. Vigyázzatok rá, senki se nyúljon hozzá. De ők ugye ezt megmerik csinálni, hogy hát jó, nyilván nem lehet összehasonlítani a Neymart meg a Cristiano Ronaldót, de azért ők is a nagy legendájukat azért becserélik az utolsó 10-15 percre, aztán hát kész. Legalábbis eddig egyszer becserélték. Hát itt nyilván mindig az a kérdés, hogy kit kellett otthon hagyni annak érdekében, hogy el tud hozni, és majd ez utólag nyer egyébként igazolást, ha igazolást nyer, hogy ez jó döntés volt-e vagy sem, meg majd annak lesz a függvénye, hogy meddig jut el ténylegesen Brazília. Ha eljutnak mondjuk a legjobb 4 közé, akkor az szerintem már egy jó eredmény egyébként bármelyik csapatnak, akár még egy Brazíliának is. Hát emlékszem, amikor Romáriót hagyta otthon Scolari, akkor az egész brazil nép fel volt háborodva, aztán így megnyerték a VB-t. Igen. Kitérek-e Romáriót? Ki az? De kit hagytak otthon a Neymar kedvéért? Hát mondjuk egy João Pedrót például, aki azért a Chelsea-ben egészen jó idényt futott. Igen. Olyan nincs, hogy mondjuk meggondolod magad, hogy... Nem mennyi hangszor vagy. Ilyen nincsen. Hát... Olyan pótok nincsenek tényleg? Akkor, hogyha lesérül valaki, nem? Akkor lehet. Hát igen, de szerintem már közben nem. Emlékszel, hogy nem voltunk ugye Balatonfüreden, és ment az olimpia, és a Mikler Roland mellettünk úszkált, aztán rá 2 napra meg ott védett az olimpián, hogy behívták. Tényleg, igen. tényleg. Nagyon szép. Igen, de nem tudom, hogy már elkezdődte maga a kézi torna, vagy már előtte derült ki. Nem tudom, szerintem itt torna közben már nem jellemző, hogy így cserélgetnek kerettagokat. Addig, amíg nem indul el effektíve, addig szerintem lehet ilyen sérülés, az azért egy erős érv, de szerintem most már azért fura lenne. 14-ben, amikor a kolumbiai gyerek beletalpalt a hátába, a csigolyájába a Neymarnak, Zuniga, azzal Neymar karrierjét nagyon durán megmentette, mert így Neymar nem játszott azon a 7-1-es, tényleg. azon a nagy kivégzésen, mészárláson. Hazai pályán. És a nép azt mondta, hogy még Neymar se volt ott, meg a Thiago Silva van még? Nincs. Nem, pedig... Ott van valahol a nyugdíjas központban. A Portóban játszott. Azért mondtam, most. Utána Portóban, még Thiago még játszott. Igen. Rácsodálkoztam. Jó, akkor szóval van szerintem a braziloknál van az, hogy oké, Rafinha, szerintem elég jó. De ő meg most megsérült ő is, tehát... Jó példát hoztam. De ő még felépülhet itt a torna folyamán, de nem tudom, például a következő mérkőzésen bevethető lesz-e. Úgyhogy Viniciusnak kell igazából hátán vinni ezt Enrik a csapatot. is ugye azért ott Enrik van, is, de őt is inkább csak csereként. Hogy kell mondani? Enrik vagy Enriki? Na, ugye? Igen. Ronaldo. De nekem Enrik az egy kis kamasz. Enrik az, aki még, tudod, ilyen középiskolásként a női WC-ben még egyet elszívom a tekúr előtt. Enrik az még úgy nem tenném rá ezt a terhet. Most fog gyereke születni egyébként. Hát nem és a csávó 16 éves. Hát 19 vagy 20, valami ilyesmi. Ja. De szerintem, hogyha a brazilok nyernek, akkor Ancelotti miatt, akkor van egy német Paraguayunk. Tehát papíron a németeknek simán kell hozniuk. Szerintetek Paraguay... Annyira jó, hogy ez a podcast másnapján fog kimenni ezeknek a meccseknek. De tök beégünk alatt, hogy Brazília, Japán 0-7, és Paraguay, Németország 6-1. És Vinicius keltek a 3. percben.
De szóval, ha Német-Paraguayt, akkor zárjuk rövidre, hogy most, ha mondjuk lehetne fogadni, ti mit mondjátok, mennyi lesz ez a meccs, Német-Paraguay? Én azt mondom, szerintem 1-1, és a németek nyernek 10-vel. Szerintem nagyon sima ilyen 3-0-val. Én Most a szerintem németek is. meg fognak jönni Igen. erre a VB-re, igen. Jaj, de jó, na figyeljetek akkor a VB sztorik, amit átküldtél Flóra, köszi, hogy a németeknek az edzőtáborában a Kimmich megijedt fel is írtam egy... Kimmich veti ágyát, úgy alussza álmát. Igen. Bocsánat, igen. Kár nem tudunk vágni. Igen. Viszont figyelj, a Kimmich... Figyelj, részfejű mokaszín kígyó. Tehát, Az jutott be. ha mindenki csapja fel a kisállat határozót, vagy nem tudom mit is. Az mennyit ér, hogy nincs ilyen eszmeértéke? Oda még Kimmich, hogy Szerintem ezt lehet ölni. Tehát, hogy ezt ki lehet, nem a Kimmichet, hanem a részfejű mokaszín kígyó. Szerintem azt megölheted. Tehát. De nekem a Kimmichnél beragadt az, hogy pár éve mondták róla, hogy ő egy ilyen Bayern Münchenes nagyfőnök, hogy hát mindenkit bírod, csak ez a Kimmich, hát hülyét kapok, ez egy ilyen Greta Thunberg, ez mindenben belepofázik, és emlékszem, voltam olyan feje néven, is van. És ment ez a kis idő, beadni a szövetet, és mondom, ez tényleg, ez a minden lében kis kanál, ez a idegesítő kis íze. És pont az a részfejű mokaszín kígyó hozzájön. Egyébként tudtátok, hogy a csörgő kígyó süket? Én nem tudtam. Olyan erre rá, hogy Mik ez megtudok egy focis podcast? Csörgő kígyó, hát figyelj, Kimmichnek köszönhető. A csörgő kígyó süket, erre hogy jöttek rá, hogy így ott ül, vagy nem tudom, ott mit csinál kígyó, ott fekszik, és menj elébb, és nem mozdul. Mert milyen szeret, hogy tudod, rezegsz, de csak te nem hallod. Azért idegesítő. Idegesítő, majd te tudsz róla. Neki utálatod, miért? Szóval németek miben bízhatnak? Most a Havertz, ő most úgy be Hát most az Undáv, aki rugdossa a gólokat, igen. De nem nagyon akarja őt kezdetni a Nagelsmann. Mert hogy állítólag ugye azt mondta, hogy mivel a védekezésből nem nagyon akarja kívánni a részét, ezért addig, amíg ezt a leckét meg nem tudom, ugye ezért rugott 3-4 volt, ezért egyelőre nem kezd. Hát szigorúak a németek. Egyébként pont most szabad ne feled, láttam egy olyan videót, ahol kint a VB-n német szurkolókat kérdeztek, hogy szerintük mekkora esélyük van megnyerni a világbajnokságot, és mindenki azt mondta, hogy semmi. Zéro. Úgyhogy még a németek sem várnak egyébként annyira sokat ettől a német csapattól. Amelyiként jó lehet, mert például a franciáktól mindenki elvárja. Igen. Általában jó jel, hogyha az van, hogy nem, jó az a bronzérem, tudod. De figyelj, az Undáv, ez hol játszik? Most bocs, hogy ilyen a Bundesligában játszik, de most Hát zavarba hozza, hogy most Stuttgart vagy Frankfurt, ez most nem fog Stuttgart. De hogy egy Undáv, most nem akarok Nagelsmannnak ki tanácsot adni, de hogy egy VB-n... Az a csatára, melyik gólt rúg, az úgy általában nem olyan rossz dolog. Hát azt mondom, hogy VB-ben akarom megleckéztetni, érted? Már egy eskelési szakaszban, hogy... Egy kész játékost, ugye? De amikor Robi bácsót lehozta a Saki, 94-ben, amikor a Pajuka a norvégok ellen nagyon kijött, a tudós kérdés, akkor lehozta Roberto Baggio-t, nevelő célzatból hozta le. Aki utána végig minden meccsen rúgott volt. Úgyhogy lehet, hogy Undáv így jött csere, még vág 8-at, ki tudja, mondjuk Paraguay ellen 3-at, majd meglátjuk. Utána lemennek azok a meccsek, amiket alattunk mennek, Igen. akkor mik lesznek még? Francia-svéd például. Na, a francia-svéd, de mire véletek? A svédek megszorogatják a gallok tökét. Ezt nem akarom így vizualizálni, de hát nem tudom, kicsit kétarcúnak tűnik egyébként ez a svéd csapat. Tehát, hogy azért volt olyan mérkőzésük, amit simán hoztak, de volt azért nagy vereségük is, pont a hollandok ellen. Én azért azt gondolom, hogy a franciák ezt abszolválni fogják. Tehát szerintem azért nekik erősebb a keretük. Nyilván a svédek között van egy-egy kiemelkedő játékos, mint az Iszák, vagy nyilván a Viktor Gyökeres, de azért a franciáknál meg az egész csapat olyan nevekből áll, hogy wow. Tehát, hogy én nem látom szembe jönni azt, hogy majd pont a svédek lesznek az a banánhéj, amin a franciák el fognak csúszni. De viszont, bocsánat, hogyha ugye a németek is legyőzik Paraguayt, amit ti már tudtok, mi még nem, és ugye a franciák is majd tovább mennek, akkor egyébként német-francia lehet. Ez nagyon kis zseni.
Na, Ugye- ott majd kimik. Néztük ugye a És a csörgő kígyó vagy a részfejű, nem tudom mi a francia-norvég meccset néztük, ugye, ami zseniális volt, egy Dembélé alakítása, vagy ugye a szegény ember Eddie Murphy azért gyorsan ott 3 gólt ugye berámolt, és nem tudom, tényleg ez a skandináv futballt, ezek megették reggelire, és szerintem is meg fogják. Jó, azért mondjuk ugyanúgy enni. B sorral játszottak a norvégok. Ja, Ezt azért. hát igen, hál' Istennek megismerhettük Bobot. Bob. De egyébként bárkivel beszéltem, a norvég-francia meccs után ilyen Bob rajongó táborok Igen. alakultak, Bob az dél-norvég. és figyelj, nem csak nálunk a szurkolói teraszon volt fújolás, amikor lehozták Bobot, Hát mindenhol. Hát Egy lehozták ország, Bobot. én haza akartam menni, basszus. Lehozták Bobot, aki szerintem tök jó játszott a második fél időben. Ő volt a motor. Igen, olyan színes egyénisége volt annak a norvég válogatottnak, tehát ő nagyon... Hát fél nézzenek alapja a meccset, Bob, Bob, és ilyen azt, Bob, Nézd, olyan- Bob, Bob. 1,8 millió viking lakik Norvégiában, és Bob. És de egyébként például amikor a Nagy Tibor, volt egy ilyen podcast, Isten nyugosztalja szegényt, tavaly hunyt el, a Vácz FC Samsungnak a Igen. legendás védője, ő mondta, hogy voltak ilyenek, hogy fogta így volt egy gombostű, és ezt így beleszúrták a csatának a lábába, aztán eldobták. Hát csak most 200 kamera veszi Hát, őket. de Mondjuk akkor még nem ennek ellenére a tudod. párákbai csávó ellopja a bíró óráját. Tehát, de mindegy. Csak most kimiknek kéne egy ilyen kis, ennek a kis mokaszín fejű részkígyónak, aki betennél. És ennél így kijön. De hogy mi lesz még? Akkor lesz Egyiptom, lesz egy jó Egyiptom meccs, Egyiptom valakivel. Az melyik lesz? Senkit nem érdekel. Egyiptom Ausztrál. Jó, menjünk Hát, tovább, az fincsi kérlek. lesz. Ő azt hagyjuk, Igen, tehát kit azt érdekel? hagyjuk, azt tényleg olyan, hogy én Senki. kivel játszunk Aki utána. azt megérdemli, megnéz, meg is érdemli. Tehát, Spanyol-Ausztria. Na, Spanyol-Ausztria. Spanyol-Ausztria. Az osztrákok rátok milyen benyomást tettek eddig? Mert hogy azért ezt eléggé a vége, azért nagyon kevesen múlt, hogy ki nem esnek. Igen. Hát igen. Ott. Hogy amikor emlékszel, hogy berúgta a Marez, és akkor látom, úristen, neked ki fogok esni? Ez És a Kalágyi befejelte. Írország effektus volt, nem? Ugyanak az úra volt. Igen. Már szegény sógorok ott azért ráment egy-két idegrendszer arra a végére, és szerintem ők úgy voltak vele, hogy 2-2-nél jó az a 2-2, és milyen jó, hogy nem, ez milyen jó a futballnak ez az üzenet, hogy vágtak, az algirokért vágtak. Ő nem az volt, mint régen, hogy akkor nekünk jó az a 0-0, és akkor elpasszolgattunk. A Zsioni szégyen például, hogy ez nekem tetszik. Minden lehet, van egy ilyen általunk nagyon gyűlölt játékos, az Arnautovic, Nagyon, akit úristen. nagyon nem szeretünk, és Fú. néha belegondolok abban, mi lenne, hogyha mondjuk Arnautovic mondjuk azt mondaná, hogy van ez a magyar oldal, és nagyon utálnak engem, és gyertek ki, és kaptok VB jegyet, Kimennék, persze, hogy azonnal. és akkor beszélgess, lehet, Olyan mondjuk ilyen szituk, ami Románia, átállok gyorsan, tehát így Figyelj, mindenhol. kiderül Arnautovic, hogy Hát, hogy lehet, hogy jó nagyon fej. egy csomó olyan ember van, aki azt Kedves mondja, hogy fiú. jó, mondjuk van olyanok, mondjuk, tudod, hogy mondjuk egy gyökér, mondjuk Zlatan, ő valószínűleg élőben is egy gyökér, de jó értem, Mint persze. a Gattuso, az rátúzik a feleségére is mondjuk, nem? Tehát Persze. otthon, el is várom tőle, Nem, hogy mondjuk. elmegyek vendégségbe, és hogy szevasz, Adukám! Ennyi. És ilyen büdös egy taller, az a hello. Arnautovic Igen. meg nem tudom, meg is veri, vagy nem tudom. Poénba ráborítja a kukát. Igen. De, fú. de hogy az országoknak, ki az, ki az oké, van ez a Kalajic, ez nagyon ügyes volt, hogy megmutatta az Ja, most a osztrákok. Bayernben van az a... Leimer, Leimer, ugye a Zabitzer, aki Zabitzer, még olyan igen. nevesebb Zabitzer. játékosok a Dortmundból, Csukvuelmeka. Csukvuelmeka. Ő is Na, a hát Dortmundban Ő van. Tirolban volt nagy síbajnak, és csak utána jött el focizni. Csukvuelmeka. még el tudom kezdeni Flórát, hogy itt van egy meccs, és akkor előtte így Csukvuelmeka. Tényleg van ilyen? Van ilyen. ilyen? Egyébként én- Népgyakorlás? Hát egyrészt van. És szerintem az a játékos az a Csukvuelmeka. Én ilyenkor azt szoktam csinálni, amikor előttem van a papír, vagy a tablet adásoknál, és fonetikusan odaírom. És akkor Ja, csak az lenézek, legjobb. és Amúgy És kész. olyan van otthon, amikor olyan játékos név van, mikor az a 2010-es VB-n volt, az, hogy egy egész ország vitatkozott, hogy James Rodriguez, vagy Vagy James Rodriguez, ugye? És akkor már idegbajt kaptunk ugye ettől, ugye azt szoktad csinálni, hogy te fölmész ugye YouTube-ra, és ugye, hogy mondják a játékosok a saját neveiket, az alapján mondják. Aha, ez egy jó Persze, módszer. persze. De egyébként nekünk meg 14-ben volt ez, hogy azért James, Mhm. mert a James Bond miatt.
De a szülei nagy James Bond miatt? James Bond. My name is Bond. James Bond. Soy Bond. James Bond. Hogy De az meg valamikor, az nem tudom, melyik VB-n volt, hogy a Faragó Ricsi basszus, így Ronaldinho. 94. Ronaldo. Romário? Romário? Csak hogy jött a Hajdú B. István. Ricsi Faragó. De ezt Richard meg kitalálod, hogy őt úgy hívják, és akkor úgy hívják. Pont. Ja, de ugye minden néző és kommentelő tudja, hogy pontosan hogyan kell kimondani a Haaland, nem tudom kinek a nevét. Egyébként ez tényleg elvileg Holland. Holland? De még ezekben a játékos videókban se lehet feltétlen megbízni, mert például a hollandoknál is, tehát ez a Hakpo, Gakpo. Tehát, hogy egyik évben elmondta úgy, hogy Cody Hakpo, aztán a következő évben meg azt mondta, hogy Cody Gakpo. Igen. Tehát, hogy a saját nevét. Várja, de magyarokban sem lehet megbízni, ugye? a Szoboszlai ugye? Dominik is, úgy mondja Szoboszlai, azért, mert picit szerintem az angol kiejtéshez próbálnak ők leginkább ugye a közvetítések miatt alkalmazkodni. Kéne, hogy vannak ilyen nehéz munkája van, hogy és például Olaszországban Eduardo vagyok, Igen. itthon Edu, akkor Angliában Edi, Tök jó neved van. és egyébként a spanyolok mindent lefordítanak. Én Izraelben Levi. De úgy van, hogy a spanyolok mindent lefordítanak. Tehát ott például, hogy a James Rodriguez, vagy a James Bond, hogy ott a Sex és New York, az Sex and New York. Meg a Pókember 3, Spiderman 3. Meg volt a... mi volt ja, hogy bementem, hogy akartam venni egy barcelonai ilyen plázában, ilyen videótéka volt még, hogy olyan veszek egy DVD-t, a Knight Rider-t. És akkor mondtam, hogy Knight Rider. És mondta a fickó, hogy Knight Rider. Mondom, David Hasselhoff, tudod, kilógó melször, bőrkabát, kocsi. El coche di fantastico. És a szlovákoknál az meg volt a G.I. Jane, de mi volt? Bruce Willis szobá. Ez tényleg így van. És aztán már Ashton Kutcherova volt? Ashton Kutcherova, igen. Hogy Angelina Jolie. Brad Pittova. Nagyon jó. Hú, láttátok tényleg Edward Norton most saját magával beszélgetett? Mekkora ötlet. Hát az zseni volt. Az tényleg uras ötlet volt. Bébézzünk, gyerekek. Na figyelj, akkor mi van még? Hát, van még itt. És akkor is a legnehezebb dolgok most jelenleg a portugáloknak van. Ott azért nagyon, nagyon fel kell kötni a gatyát, ugye? Legkönnyebb akkor elvileg Argentinának, de ott pont az a... Hát, Belgium, Szenegál, USA, Bosznia, tehát ezek igen, azért lefutott meg. Mondjuk a bosnyákok, na a bosnyákokban érzek egyfajta ilyen Kamerun, Kosztarika, Marokkó... Én fél Damagont nem adtam volna, hogy ezek tovább jutnak, basszus, aztán szépen megoldották a Olaszokat dolgokat. kipottyantott. Hát azért ugye Katar is ott volt a csoportjukban, ha jól emlékszem. Igen. Szóval... Hát a Jackoy Mester 3-sor most meg fog érkezni az öreg. Igen, neki is most motiválja. Ráraktam mindenemet. Igen? Persze. Tudsz erről Az egyetlen Rómában játszó ember, aki valamilyen szinten tiszteleg, az Edin Dzeko, úgyhogy én most bízok kicsit bennük, hogy ugye a bosnyákok számomra egy kis fekete lovak ezen a világbajnokságon. Pont azért, mert semmit nem vártam el tőlük, de most úgy érzem, hogy bele fognak lendülni. És figyelj, hónap után 6-os kapnak, és mennek azzal. Ja. Hogy, bocs, visszatérve még nem tudom, azt már kibeszéltük, de ezt a gondolatomat elfelejtettem, és most eszembe jutott, a Kanada-Dél-Afrika mérkőzés, nem tudom, az utolsó hidratációs szünetben volt, amikor a Jesse Marsh így... Ja, nyomat egy beszédet. Ez a tipikus amerikai csávó, és akkor miattatok fognak focizni, benne lesznek a történelemkönyvekbe. Hírók vagytok, igazi kanadai hősök, Jézus Mária. Tehát amikor a Lamantint keresztezed a Lajhára, még annál is unalmasabb valami ez a kanadai. És olyan beszédet mondott, basszus, hogy ezek jöttek, és ugye megnyerték a meccset, tovább jutottak a legjobb 16 közé, amire aztán még nem volt példa, hogy ők ilyen sokáig nem jutottak még el. De a legjobb 32 között vannak. Kik? Kanada. Hát most már 16. 16-ban vannak. Ja, bocsánat. Hello, műsorvezető vagyok, RTL, BL. Várjál, ehhez képest elkezdek egy Ancelotti. Brazil-Japán. Jó, nálam ez a tegnapi meccs. Ja, hát igen, jó, vasárnapi, ez nem értem. És ez egyetértünk, de maximálisan. Ez nem foci, ami nem foci, az föl. Essen ki mind a két csapat. Ez nem foci, ez Flóra, ez lesöpört. De ott az Jesse Marsh. Igen, de ez a volt. Egy Brazil-Japán, 0-2 megy Japán a félidőbe, bemegy Ancelotti.
Figyelj, tovább kell jutni gyerekek. Ja. Igen, a rágó az állandó. Mi volt ez? Na, menjetek. Win. Nekem nem tudok. Igen. Valaki húzom el a WC-t. De tényleg, hogy... Mondjuk a fél idei beszédek közül nálam még mindig a Szalai Ádám A Szalai egyébként. Ádám, igen, a igen. gladiátoros beszéd, az még mindig a top. Ja, azt mondtad is, hogy neked nem jött be. Nem lehet annyira Jesse Mars beszéd, mint nekem. Hát most ahhoz képest kicsit azért ilyen lany. Én azért elvártam volt. a Szalai Ádámtól, hogy borítsa fel az asztalt. Ma azzal úgy oké lett volna. Hát minden. azt a Fityó megtette. Ja, tényleg, Jaj, szegény. másik Ja, meccsen. szegény csaj. Aki még mindig nem a Puskás Aréna hangja, azt hiszem. Meg ő külföldön is egy csomó. Nagyon sok helyen dolgozik, igen. De még azt mondta, hogy valaki mér egy EB meccsen, ott egy asztalnál írja a háziát, miközben megy a meccs. Ő nézd, ki rúgta? Tényleg a Fiona rúgta? Mert nem hiszem el, basszus. Még papírtól, igen, 3 sárga lapot. Szerintem nem hitt el a Fityó betalál, basszus. Ott vagy az önképzőkör, érted? De nekem a kedvenc félidei beszédem Pécs Dunafer, azon múlott a... Ezt így nem láttam jönni amúgy. Pécs Dunafer, U16 Pécs Dunafer, bejön Soma bácsi, ránk borítja az asztal, a Dunafer megy 1-0-ra, úgyhogy kiadtam 2 zicsert, 200 zicsert, úgyhogy 5 percig engem szirott, alibi, szar, de mondta, hogy meg lesz, a Dukán meg lesz a másfélben. Egyébként nem lett, nem kikaptunk, de hogy volt egy srác, és akkor mondta, hogy te meg nem futsz fel, meg volt beszélve, hogy megkapod, és akkor mondta, hogy Sabá, én még be se álltam. Most fogsz! Igen, volt még Ez egy Garam Józsi bácsi is volt kicsit. az első könyvben volt egy ilyen klasszikus, hogy nem tudom, hogy a Jóska bejött a születbe az öltözőbe, és hogy gyerekek, aki szargecik, ezt takarodjon a kurva anyába innen! És így U9-es ilyen meccseli sikerült neki ezért produkálnia. De te mondta Sabá, hogy egyébként ő játszott az Zoli, akit berakott, hogy előre lecsesztem, és milyen jó volt. És talán egy ideig ezt csinálta, hogy előre lecseszett. És jó volt. Ez egy edzői taktika. Kicsit visszatérve az edzőkre, hogy eddig ilyen, nem tudom, hogy az edzők sokkal jobban előtérben voltak, vagy csak számomra tűnik ez föl, mert ugye ott van például ugye az egyik nagy kedvenc edzőm a Trónok harcával, a Jamie Lannister, ő most hova küldték vizet, vagy tüzet oltani? Tudná, jó, nem sikerült, ugye? Nem, de nem. ő ott van minden rohadt vében, és tök jól néz ki a pali. Hogy hívják? Nem jut tudom. eszembe, de zseniális a Francia, csávó. amúgy. Fehér ing, tudod, nagyon ilyen, ez a Dieter Bohlen, de sokkal jobb haj. Én mondtam, hogy ez lesz, apuka Bocsánat. hívni fog. Hát mondtam, le kell némítani azt a telefont. Le van némítva. De ez így ember közeli, hogy Hát nyugodtan, apa, mit szólsz? Egyszer képzeljétek el. a japánok szarok. Volt olyan. Igen, apukámtól bármit kérdezhetnék a VB kapcsán, mert egy meccset nem látott. Tehát utoljára 86-ban a Magyarország-Szovjetunió mérkőzést látta. Hát nem csodálom. És egyébként. azóta never again. Tehát ő volt az, aki Feladta. kidobta a tévét az ablakon, és Ezt véget képzeljétek ért el, hogy a foci rajongás. egy tévéfelvétel élőben Adrián fölvette a telefont, behívta a feleséget. De beszélgettek, aztán lerakta 1 perc után. Zseniális volt, és hát is benne hagytuk. Mert élő volt tényleg, de hülye vagyok. Ja, igen, bocs. Hát de figyelj, Edzők. most az edzői, például van mondjuk a Tuchel, hogy a Tuchel meg hogy az angoloknak volt az előző ebben, hogy ott van egy Bellingham, egy Declan Rice, egy Harry Kane, és ez a gyáva megoldások, Rashford, Saka, hogy Tuchelnél éreztek egyfajta, hogy tanult az elődje hibájából, és most kicsit ilyen bátrabb, merészebb angol focit Igen. játszanak. Szerintem más határozottan. beállítottságú edző. Mondjuk igen, a Gána kicsit meccs után jobban, nem mondanám ezt, de a horvát meccs után mondanám. hogyha igen. abból indulunk ki, akkor szerintem kicsit jobban szabadjára engedi egyébként a játékosokat. És ott nem az volt a hozzás, hogy ne kapjunk ki. Mert a Southgate-nél szerintem sokan ezt kritizálták, hogy oké, ne kapjunk ki, ez legyen a kiindulási alap, és azért más, amikor úgy lépsz pályára, hogy meg akarod nyerni, vagy amikor a vereséget akarod elkerülni szerintem. De egyébként azt tudjátok, hogy még sosem nyert olyan nemzetválogatottja világbajnokságot, akit más nemzetiségű Igen. szövetségi kapitány Soha. irányított? Én még soha nem volt, Hoppá. igen. Na, Tehát, ez hogy gyerekek, mindig csak azonos nemzetiségű szövkappal tudtak nyerni. ez lesz az igen. Úgyhogy például Lazeri, Ancelotti hello. szempontjából, Igen. egyébként Tuchel szempontjából is egyébként ez egy De ugye el érdekes kell jönni az első ilyen sztori. alkalommal. Vagy ugye a portugáloknak is ugye spanyol szövetségi kapitánya van például. Várjál. 2002-ben a Scolari, ő portugál.
Nem, ő brazil. Nem, ő brazil. Scolari brazil. Persze. Jó reggelt. Lehet, hogy elcsúszott 24 évet, bocsánat. 1-0. Én eddig a pontig, én azt mondom, a Scolari az brazil. Portugál. De kemény. Hát figyelj, de ugyanazt a nyelvet beszéli. Igen. De Igen, nem, meg olyan feje tényleg. van, olyan lisszaboni feje van a csávónak. Én azt hittem, hogy portugál a Scolari. Meg de eleve kemény. például azt hiszem, hogy csak 9 nemzet tudott VB-t nyerni egyáltalán. Tehát, Igen. hogy én ezen is meglepődtem, hogy egyébként ez egy nagyon szűk kör alapvetően. Tehát, hogy Na. az is kérdés, hogy lesz-e mondjuk egy 10., és akár mondjuk lesz-e olyan, hogy mondjuk más nemzetiségű szövetségi kapitánnyal tud-e mondjuk egy együttes nyerni ezúttal. Most javítok. Melyik 9? Uruguay, Brazília, Argentína. Igen. Spanyolország, Franciaország, Németország, Olaszország, Anglia. Igen. És ilyenkor mindig csináld azt, hogy és írjátok meg kommentben, tudod, így súgnak föntről, Mondtam, vajon? francia, spanyol, német, Akkor olasz. lehet, hogy én Ennyi, mondtam rosszul, és csak Akkor lehet, hogy 8. csak 80, igen. Jó, azért lendüljünk túl. Hát meg Zöldfoki-szigetek. Zöldfoki-szigetek, igen, most Zöldfoki-szigetek. idén, most mindjárt. Mama a kupából iszik otthon, igen. De ugye hol? Ja, hol? nem lehet beönteni semmit abba a kupába, bocs. A rimedben még lehetett. Igen. De egyébként tök durva, hogy amikor az ember előre, tudod, mondjuk, mi lesz most, milyen középpálya, Porto, és mondjuk tényleg elcsúszik egy védő és gól. Hogy ez a focinak a szépsége, hogy az ember úgy kiszámolja, hogy nagyjából mi lesz, és mondjuk kifogsz egy indisponált Pickfordot mondjuk, és És ő gyakran az. Egy És ő gyakran az. Neuer. egy Neuer, aki Az ellenfél 16-osan futkározik, igen. De... Mondjuk az is érdekes sztori, nem? Hogy ott ugye belett ígérve az egyik német kapusnak, akinek most hirtelen nem jut eszembe a neve, Schumacher. Természetesen nem, hogy te fogsz védeni a VB-n, mert ugye Neuer már egyébként lemondta a válogatottságot, de aztán futott egy egészen jó klubszezont, és akkor végig csak visszahívták a Neuert, és ugye eddig végig ő védett. Szóval, Igen, hogy így, az picit olyan fura, nem? igen, ez a megígérem, aztán ez a edzők, kus, megoldtam magam. Ivószünet. Még egy kérdés. Az Anglia, kivel játszik? Anglia, mi lesz Angliával? Anglia nem mondja, vagy kivel játszik Fú, Anglia? meg kell néznem. Anglia, Beszéljetek és megnézem. Anglia játszik. Kongó. Na, Kongónál szúrtak le engem. Kongót annól lefigymáltam. Ott lesz-e Kongónál vajon a volt. szurkoló csávó? Tényleg. Az kemény. Az nagyon kemény az a csávó. De ő csak a VB-n csepp, vagy egy Kongó egyetőgőnei meccsen is ezt csinálja? Elvileg ő ezt régóta Én nyomja. bízom benne, hogy minden meccset csinálja, ez így hatalmas bócság. De most lenne azt csak hiszem, VB-n. neki is voltak ilyen vízum gondjai. Ja, tehát igen, az első valamelyik, meccsen nem engedték be, ahol A döntetlent csodálkozó játszottak. házhatáron. Ahol döntetlent De játszottak. nem. Ja, igen. De most én például lennék ugye magyar szurkoló, hogy egy korsós ülés, Edu aki. De te csinálod amúgy. Te Meg a másik csinálod. 60 000 is. De Nehéz egyébként kitűnni. láttam vele egy videót ezzel a kongói Igen. úriemberrel, és mondta, hogy ő egyébként komolyan edz és tréningezi magát, hogy Ő egyébként ezt valakire kibírja. így- Mert amúgy most gondolj így bele, hogy emlékszik valakire, 90 nem? Valami percig tiszteletadás, ez mozdulatlanul valami- állni. Amit ő csinál, valakire így emlékszik, azt hiszem, ez valami tök ilyen pozitív jó dolog. Lehet, tehát, hogy nem csak egy azért ilyen ez fizikailag is magamutogatás. Hát egyébként nyilván egy persze, embert de- próbáló dolog. Felteszem a kérdést, az Ivószennél leteszi? Szerintem nem. Szünetben is Szünetben is, igen, ez az. Szegény ott áll, hogy azért, hogy nagyon hosszú, De várj már, 6 de perc, figyelj, túl most még így- 6 perc. Azt elképzelem azt, hogy magyar meccségen mi van, hogyha mit tudom én, így föltartunk egy két rudast, vagy egy zászlót is mögöttünk, tehet már le, bazd meg, semmit nem látok, hogy csávó mögött mi lehet itt Magyarországon? Ő már le, bazd meg, semmit nem látok. Én vagyok az a srác, aki ki nem, az üljél le, üljél le. Na, nálunk ezt nem csinálhatnál meg, biztos vagyok Szegény benne. hogy drukkolt, hogy ne jussunk tovább. Igen, kurva fáj a hátam, Jó, gyerekek. szerintem nagyjából egyébként ez lesz az utcsókör. Tehát, hogy, Igen, most már nem kell tovább Mi van, ha állnia. nem? Most Nem, ilyen 90-ben Kamerun, Mm, emlékeztek, Kamerun, Anglia, igen. 90-ben, ott volt az De Ekeke, az egy kamerun volt, na. mondjuk most ugye Roger Kongó, Milla, azt ugye? hiszem ugye döntetlent játszottak Portugáliával. Ugye az volt a portugáloknak az első meccse, és az volt ilyen nagy meglepetés, Ki? hogy Kongó? Kongó. Igen, Igen. De azért nem hiszem, Én hogy sem az hiszem. angolokat le tudnák győzni. Meg azért más mondjuk egy döntetlent játszani egy csoportkörben, ami kicsit arról is szól, hogy ne kapjál gólt, és akkor ezzel már szerzel egy pontot, és akkor már előrébb vagy a tabellán. Itt azért már egyenes kieséses szakasz van. Tehát
Kongóban nem érzem a továbbjutás esélyét. Kommentelőkre bízom, hogy írják oda, most csak Anglia-Kongó meccs előtt vagyunk, mert engem annól szétszettek a kommentelők a Kongóban, milyen jó játék, 10 ilyen... Ki? Nem tudom, én beadorágosan nem mentem utána annyira. Nem is akarok utána nézni, ki játszik Kongóban, tehát nem érdekel. Mi csináltunk ilyet, mint jöttünk haza Pécs, mondjuk egy Debrecen-Pécs, hazafele azt látszottuk, hogy na, versenyezünk, ki mond több libériai játékos. Én kezdem, George Weah, te jössz. Ki mond több Trinidad és Tobagói, Dwight York, te jössz. Igen. Meg ki mond több Dél-Korea, Anju Kwan. Ahogy elképzelem flóráiknál, nektek mit is a olyan játék, hogy na, gyerünk, te kezded. Csukvuemeka. Mondasz még kettőjét? Csukvuemeka, meg ki van még ilyen, aki úgy nehéz? Nehéz ki van, hát mondjuk a Gravenberg is például ilyen, hogy hol kell csinálni a fulladást például. De most nem tudom így hirtelen. Meg hát ez inkább a kommentátoroknak egyébként a nehézség, mint sem mondjuk annak, aki a stúdióban ül. A hollandok úgy köszönnek Desiree Doué. Rutka János vagyok. Desiree Doué. A hollandok... Doué! Sőt, a hollandok úgy köszönnek egymásnak, ez a jó napot, hogy és mentünk Rotterdamban, mondom, öt a viszka, no, végre egy ország, engem is megértenek. Igen. Ilyen Donát sem beszélnek a hollandok. Igen, de valakinek még a Mohamed Salah is olyan, hogy Salah. Tehát, hogy nagyon akarjuk a végén ezt a... És ott például a ragozás. Tehát én azt szoktam mondani, hogy Mohamed Salát. De valaki azt mondja, Salahot. És nekem az mindig olyan furcsa, hogy... Felrúgták az egyiptomi gólvágót. Felrúgták Salahot. Ez egyiptomi gólvágót felrúgták. A Liverpool egykori játékosát. Igen. Hogy a jó Faragó Ricsi. Igen? Az egyiptomit. Szóval szerint Dominik volt csapattársad. De egyébként még a Dominik is. Az is egy ilyen megosztó, hogy van, aki azt mondja Dominiket. Dominiknek. Dominiknak. Ez nagyon sokszor előfordul tényleg közvetítésekben. Amúgy rengeteg ilyen problematika van. Nyelvtanilag és kiejtés szempontjából. Én már látom, hogy vesznek össze az, hogy Szobó vagy Szobi. Szobó. Dominiknak. Nem reklámozunk. Hát bárcsak ezen rinyálhatnánk most a VB kapcsán. Igen. Figyelj, én szerintem egyébként most majd a következő VB magazinunknál meg tudjuk beszélni. Például én mindenki mondjon egy meglepetést, amit úgy megorrontott most így a legjobb 16 ütásért. Én egy Anglia-Kongó. Kongó tovább fog menni, szerintem. Nem. Na, akkor mindenkitől kérek egy meglepetést. Én azt mondom, hogy szerintem ebben a kanadai csapatban van még egy kör. Igen? Ebbe. Most nem tudom, annyira lecseszte őket, hogy ilyen szarul nem lehet focizni, most megtanulok még egy körre focizni rendesen. Én már látom magad, hogy úgy fog elaludni, hogy Jesse Marsh beszédére. Meg tudod csinálni! Tudod, egy csomó ugyanaszra kell, ugye motivált beszédekre. Na, Jesse Marsh. És akkor Kanadát érzed azt, hogy a következő körben már. Akkor már te már egyel tovább mentél. Hát én mindig egyet előrébb járok, és rendszerint mindig nagyon rosszul döntök, úgyhogy... Szenegál-Belgiumnál nem éreztek valami Szenegál-Belgium? Hogy van még afrikai csapat, akkor Szenegál? Mexikó, Ecuador. Egyébként a belgák annyira nem voltak meggyőzők. Nem, abszolút tehát, nem. Ott szerintem még mindig a De Bruyne a legjobb játékos. Olyan igazi belgák, hogy itt semmi. Olyan szinte semmit mondok, mint a kanadaiak mondjuk. Tehát, hogy... De azért nem, azért náluk is volt egy olyan aranygeneráció, akik egyébként zsenik voltak. Mostanról beszélek. Tehát ott most nem voltak meggyőzők. Meg mindig a De Bruyne-től, meg a Lukaku-tól kell várni a csodát. De ez berakod és gól. Hát én behoztam többször. Öngól volt mondjuk, de ja. De már rúgott egyet. Utána én sem, hogy többször behoznám. Leültetném, behoznám. Lehozom, de ilyet, kedves kommentelők, lehet ilyet, hogy berakod még egyszer? Nem lehet sajnos. Ja, de tényleg ott az a Mexikó, mi lesz? Mexikó, Ecuador. Ott azért valamit. De milyen meglepetés, mind a kettő szar. De azért Mexikó, basszus a csoportelsőkért ment tovább. Nem, de mondjuk például, hogyha mindhárom házigazda ott lenne mondjuk a legjobb 16 között, azt már szerintem egyébként egy nagy sztori egyébként mindannyiójuknak. Mondjuk szerintem az USA-nak azért komoly elvárásaik vannak saját magukkal szemben, tehát nekik kb. Meg volt az első győztes meccsük, és utána ők már azt mondták, hogy oké, megnyerjük a VB-t. Tehát mondjuk ezt azért úgy nem látom tőlük, de egyébként részükről el tudom képzelni azt, hogy mondjuk akár egy, nem tudom, 8 között. Nyilván azért sorsolás
függő természetesen, de ők bennük szerintem nagyon megvan ez, hogy na akkor amerikai állam, akkor mi most megmutatjuk a világnak, hogy ez igenis sucker, és ti tanuljátok meg, hogy ti mondjátok ezt rosszul. Motherfucker is sucker. De egyébként az USA-nak táplálja az önbizalmát a 90-es továbbjutásuk a csoportból, hogy emlékszel, 91-ben Kolumbia Jó, egy ilyen egy esélyes. embert le is lövettek, basszus. Ja. Tehát, hogy... De ott USA azért a Svájccal X-elt, akkor megverték. Utána Brazíltól épp, hogy kikaptak a függetlenség napján, akkor emlékszem, az egyik legjobb VB meccset valaha láttam, az USA-Belgium volt 14-ben, nem tudom, emlékeztek arra, de ez egy ilyen brutál jó meccs Ez volt. van, senki sem emlékszik. Csak De figyelj, az olyan volt, hogy ott USA, én ott USA-t megkönnyeztem, USA-ba Mikor se. volt ez? 14-ben, de ez egy Ja. olyan brutál jó volt az USA kapusa, és mindent kifogott, és ez a belga aranygeneráció volt, még Hazarddal, figyelj a kötésemet, Az aki a Real Madridban igen. játszott, és nem lehet, hogy most hogy ültünk a teraszon, és kérdeztem, egy másik asszonál ültem, hogy Flóra, te milyen drukker vagy? És Flóra így Real Madrid. És egy ilyen hát egy ilyen csend. És mondom, most Flóra, én meg horkolok. Van a probléma mindenkinek. Ugye meg Milán, de... De nem azért, mert szerintem a rászurkolók sok esetben megkapják azt, hogy jó, hát nektek csak megszületni Hát volt eliskolára nehéz, szálltokban, mert igen. hogy 15 BL, és akkor ez így ki van plakátolva így a rászurkolók testére, hogy hát, mert mi nyertünk 15 BL-t, és akkor én néha már kicsit ilyen direkt, ilyen álszerényen szoktam mondani, hogy Real Madrid. Tehát, hogy nem akarok célkeresztet rajzolni a saját homlokomra. De közben a Realnál, akik barátaim és Realnál drukkolnak, én azt hiszem észre, hogy a kritikai érzéketek nektek erősebb. Mi? Lehet. Nem, Magasan vannak az elvárások a csapattal igen, hogy egy Milánnál azt mondom, hogy megvan a BL hely. Real meg Ja. jó, a harmadik BL döntő, már nem volt. Igen. Mondjuk én mindig elmondom, hogy én a legjobb egyébként Guardiola féle, legfényesebb barcelonás időszak alatt lettem Real Madrid szurkoló, tehát hogy valószínűleg ez a Partizán. Dafke dolog, Egy ez ellenzék. nálam már akkor is működött egyébként, úgyhogy nekem ott az elején nem volt sok sikerélményem Real szurkolóként, tehát meg azért sokan elfelejtjük, hogy például 2002 és 14 között ugye nem nyert a Real BL 12 évig. Tehát azért A az Pécs nem egy sem. annyira rövid. A Pécs sem, igen. Nem egy rövid időszak. És ezért egy lációsnak az a... Igen. Nekem itt lent van, tehát hogy Igen, de engem nem tudtok fölcseszni, tehát semmivel. a szurkolás nem a... Viszont, hogy pont duváltuk a többiek, most lemondtunk Körmenden a hétvégén forgatni, 10 város Körment, és tehát népesség arányosságban a legtöbb Lazio szurkoló ott van. Tehát rengetegen vannak, és De így kereskedsz, tök hogy megörültem, alakult ki? hogy hazaértem. Hát ugye egyik nagyon jó barátunk, a Jócó, szerintem ott verte az embereket, hogy Lazio szurkolók legyenek. Ja, Porsche-ban és értem, és értem. nagyon sokan vannak. És ugye pont mondtam nekik, hogy ez tök jó basszus, mert ugye nyilván azért elkézzük a Madridot, elkézzük a Barcelonát, nyilván ezt nagyon sokan fölveszik, hál' Istennek, pedig ugye nyilván nem kéne. És ugye így beírják, hogy és a Lazio, az kikapott a Comótól, és így tök örülök basszus, hogy a Láziót egyáltalán tehát beírják oda kommentbe, hogy engem akarnak bántani, elkézni az én csapatommal, Egy komóval. és tudják basszus, hogy a Lázió, igen, és a Lázió. És ez nekem tök jól esik, szóval minél többször bántsatok a Lázióban. Nekem ez tényleg így szuper érzés. Van egy fontos gondolatom egyébként a klubszurkolásra, és akkor visszatérünk a VB-re, hogy vannak olyan drukkerek, hogy például én úgy vagyok Milán drukker, hogy én szerelmes vagyok abba a 2005-2007-es Milánba. Tehát ez a Kaká, Gattuso, Pirlo, Shevchenko, Crespo, hátul Maldini, Nesta, de nekem az a Milán. Kis nevek, igen. Nyilván, hogy valakit látok, egy Rafael Leót, egy Pulisziket, Milán mezze, már nyilván, de hogy ez kicsit úgy is van, nem? Hogy neked is az a Real volt vagy neked van ilyen, hogy mostani Real és a régi Real, vagy neked mindegy, vagy hogy van ez? Hát nem, hát nyilván amikor mondjuk én elkezdtem nekik szurkolni, akkor még a Raulot játszott, a Gutiot játszott, az Iker Casillas, Sergio Ramos, tehát hogy nyilván azért akkor is megvoltak a kiemelkedő játékosok. Aztán ugye az volt egy nagyon nagy korszak, amikor ugye már ott volt a Ronaldo, ott volt a Benzema, a Gareth Bale, az volt egy másik ilyen arany csapat szerintem, amikor már tényleg ez a, hát ilyen galaktikus-szerű csapat, de az működött. Tehát, hogy a 2000-es évek elejéhez képest ez végül is működőképes koncepció volt. Hát amikor úgy nyert a Real BL-t, hogy
padon Gareth Bale, Hazard, Marcelo is játszottak. Igen. Meg hát nyilván az Ancelotti az egy óriás kedvenc nekem is, tehát, hogy őt szerintem nem lehet nem szeretni, vagy nem tudom, tehát ha valaki van olyan ember a világon, akkor azt írja már meg kommentbe, hogy én utálom a Carlo Ancelottit. Mint a Ronaldinho-t utálná valaki, igen, vagy a Pirlót, nem? Hogy én is imádom a Ronaldinho-t, pedig nyilván basszás, tehát hogy... Igen. De még az Ancelotti nagyon tetszett, amikor a Maldinit elküldték a Milántól, ő elsőként védte meg. Tehát szerintem azért imádjuk az Ancelottit, van egyfajta olyan az Ancelottiben, egy olyan edzői tekintély, hogy itt nem feltétlenül a várható gólok száma számít. Oké, nyilván van egy stáb mögötte, hanem az emberi vonal. És hogy szerintetek, hogy így a VB-n vannak ezek az emberi gesztusok, például ez, amikor lerúgták azt a szegény srácot, a kanadait, és igen. akkor ott integet a nézőknek, hogy ebbe viszont jó a VB. Szerintem, hogy nagyon sok olyan sztori van, hogy hullámzás, nő lejti a telefonját. Ja. Igen. Meg tényleg rengeteg olyan... Szóval valahogyan most azt érzem a VB-nél, hogy hogy Szögles Lászlóról visszapattan a labda. Mennyi esély van, Szögles Lászlóról visszapattan a labdát, levadásza az alagér gyerek, és akkor berúgják. És akkor, hogy nagyon... Hogy nekem van egy ilyen kettősség a VB-ben, és akkor egy kicsit ilyen lezárásképpen írtak egy ilyen gondolatfolyamatot, hogy Venezuela, a skótok készák Bostont, hogy a kanadaiak utánozzák a norvégok szurkolását, hogy valahogyan, hogy az Infantinoik mindent megtesznek azért, hogy elkommerciáláz, igen. Nem arról csúnyászok mondtam, hanem azt, hogy minél több lóvét kiszedni, meg minél és mégis valahogyan a futball, azt hiszem, hogy kicsit ilyen gejzírként feltől az emberi rész, hogy igenis vannak sztorik, az Uruguay egy nagyon durva sztori, az Uruguay, az a mélypont. Az, hogy egy ilyen, mint 2010-ben estek így szét a franciák, most olyan úgy érted, nem tudom értelmezni, mert Uruguaynál történt, de az meg az is egy ilyen dráma. Igen, pontosan. Szóval, hogy nektek így eddig a VB-ből az emberi rész, a sztorik, hogy mi volt, ami legjobban tetszett? Fú, hát egyet kéne kiemelni. És ami eszedbe jut éppen. Hát szerintem nagyon sok. Hát amiket már említettünk, nyilván ez a vozényes történet, hogy egy kis csapat is, de nagyon szimpatikus volt mondjuk a Curaçao-nak a szövetségi kapitánya, aki ugye advokát, igen, aki ugye meghatódott, és azt hiszem, hogy egyébként a VB történetének egyik legidősebb szövetségi kapitánya, ő már 74 körül van, azt hiszem, ha jól emlékszem, de biztos, hogy 70 pluszos. Szóval, hogy ezek is ilyen szép sztorik. Igen, a kanadai játékost említetted, aki utána visszament, de ugye a mezét is felmutatták, ugye a mérkőzés után, amikor megsérült, ugye a Konéról van egyébként szó egészen konkrétan. Szóval, hogy nyilván a Messinek a teljesítménye azt szerintem mindenképpen kiemelendő. Úgyhogy szerintem ez egyébként nagyon jó, hogy tényleg annak ellenére, hogy a futball egyre inkább elanyagiasodik, és minden a reklám, és az ivószünetek, és próbáljuk meg minél több bőrt lerántani róla, sok helyszín, 3 rendezőország, azt hiszem 16 város ad otthont egyébként VB meccseknek, de közben azt nem lehet elvenni a futballtól, hogy ez szenvedély. Tehát, hogy az egésznek az alapja az valahol arról szól, hogy ez az egész történet, hogy itt 2x11 ember kerget egy labdát, ez érzelmeket mozgat. És ezt szerintem nem lehet elvenni, és ez 0-tól 99 éves korig ugyanúgy működik. Mindazonáltal viszont egészen biztos vagyok abban, hogy Gianni Infantinónak és a társainak külön bugyor van fenntartva a pokolban, mert... De jó ezt hallani. mert azért... igen, tehát az ő tevékenységük az őket nem a pozitív irányba sorolnám, ha már itt erre építettük az adást, hogy pozitívumok és negatívumok. Mondjuk arra kíváncsi lennék, hogy ennek a csávónak van egy DeLorean-je, vagy hogy csinálja azt, hogy minden meccsen ott van, mert ez valami brutális. Hát biztos, hogy van erre pénz, hogy környezetvédelem jegyében, nem? Igen, tehát hogy mindenhol ott van. Én ezt simáltam közben, hogy Infantino hasonlásokat szereztem. Lehet. Hát láttuk, itt a Bud Spencer rajongó barátom. Vagy tudjátok, Katarban volt az a Neymar hasonlás csávó, aki úgy szelte az utcákat, hogy mindenkivel fotózkodott, és meg voltak halva az emberek. Itt a Neymar, és amúgy baromira nem úgy nézett, csak olyan volt a haja kb. De a haja 27 éve Neymarnak az a... Hát de nem ez a popcorn haja volt, tudod? De hát egy ilyen 15 kilóval volt több, meg nem tudom, na mindegy. Volt egy Michael Phelps hasonlás Pekingben, egy sima amerikai turista, kimen szurkolni, és azt látta, hogy megy a srác, és ilyen 60-70 kínai körül
nem vagyok Michael Phelps. I'm not Michael Phelps. És akkor mindenki ilyen meg aláírás, és közben adja az autogramokat. Te vagy a messziás. Nem érdekel, you don't care. I'm not fucking Michael Phelps. És írja alá Ez a ezeket. Brian életében van. De te vagy a messziás, nem én vagyok az, de te vagy. Tudom, én ma követtem egy párat. Tehát, igen. És, Ti mindegy is ilyen vagytok. én nem. Én nem. Igen. Mit akarok mondani? Jaj, fáj az arc. Egy sztorit mondtál, ezt most gyorsan is mondom, és így, hogy tök örülök ennek, ugye még csináltál egy olyan 7-8 hónapja egy videót, egy kanadai srácról, David Promise-ról, az ígéretről, ugye, a Promise. Ugye a faszi az kim volt valahol az Észtországban. észt harmadosztályban, ahol az elnök fölhívta az anyját, hogy ez a gyerekkel van, hogy vigyétek innen a francba, mert a csávó konkrétan azért focizott Észországban az észt harmadosztályban, hogy meglegyen a koleszszobája, a kajája, meg nem tudom, a kis pohár víze naponta, és már az anyja fölhívta, hogy gyere szépen haza Kanadába, fiam, a barátaid már dolgoznak, már van nekik diplomájuk, te meg ezt a futballt itt erőlteted, és annyira fölszívta magát a srác, ugye fölkerült ugye az első csapathoz, ott ugye gólkirály lett, onnan elvitte a belga Saint-Gillois, vagy mi? Union Saint-Gillois. Saint-Gillois elvitte, ott az első 3 meccsén, bocsánat, olyan szinten rossz volt, hogy szurkolók megválasztották minden idők legrosszabb igazolásának, onnantól azt hiszem gólkirály lett megint, azt beívták a kanadai válogatottba, ahol kb. Eddig majdnem minden meccsén rugott gólt, és a VB-n is rugott gólt, és az ő sztoriára én nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy legalább ebből a Union Saint-Gillois szintelen, szaktalan, szürke kis szarcsapatba vigyék el valami sokkal nagyobb topligába, és azon tök elégedett lennék. Hát ez igaz, hogy a Kongó megveri Angliát, és akkor Edu bácsinak igazolás. Hogyha a Kanada tovább menne a legjobb 8 közé, akkor szintén. A te meglepetésed mi volt? Már nincs rögtön Hát a én magam. azt mondtam, hogy szerintem minden házigazda ott Igen. lesz a legjobb 16 között. Na, hát legalább. akkor figyelj. Hát egyik már bejött, Igen. Akkor a következő adásunknál számol lehet kérni tőlünk, amiket megjósoltunk. Messzivel kezdtük, én messzivel zárnám, hogy jó messziről kezdtük. 6 emberünk rugott 6 gólt 3 Igen. meccs alatt. Lesz És emlékszem arra, hogy Inter Miamiból felmerült, hogy te Leo, és akkor volt, hogy Liverpoolba fog játszani egy fél évet, meg a Galatába, hogy így legyen kondia. Én láttam egyébként Leót játszani 2-szer eddig életemben, és mindenki egyszer azt csinálta, és ez is egy titka egyébként, hogy sétálgat a pályán. De nem az van, mint az összes többi, Igen. hogy így, hanem ő így sétálgat, ugye? És mint az ilyen vércse, így megindul egy pum. És hogy nagyon tetszik messziben ez, hogy végül is nem ment. Tehát ott van Inter Miamiban, luxus peccója, ott van a családja, imádják a... Közel van Argentína, haza tud repkedni. És minek még egy fél évet Liverpoolban. Daviddel emeltek valahova, étterembe kajálni, kocsmázni a Beckhemmel. Hát meg de mi azt francnak tudja, ez élnek vissza? neki kvázi hazai pálya, tehát ez egy Igen. latinó közeg, azért Persze. messziről tudjuk, hogy nem beszél angolul alapvetően, Az is nagyon hát ott kemény, vannak nem? a haverjai, a Busquets, a Suárez, tehát hogy szerintem neki már így ez volt a fontos, hogy ha már be kell fejezni a pályafutást, előbb-utóbb törvényszerűleg, akkor egy olyan közegbe tegye, ha az nem lehetett a Barcelona, akkor az legyen egy olyan közeg, ahol ő jól érzi magát, mert szerintem Párizsban nem érezte ő alapvetően jól magát, nem is tudott igazán kiteljesedni abban a közegben, úgyhogy szerintem neki az tök jó. Meg egyébként pont a napokban láttam egy ilyen rangsort, ami ugye arról szólt, hogy az egyes bajnokságok milyen erősséggel rendelkeznek. És azt hiszem, hogy az MLS, tehát ugye a Major League Soccer, vagyis az amerikai bajnokság a 17. ebben a rangsorban. Azt hittem, hogy gyengébb. Megelőzi például egyébként az NB1-et is, de talán a cseh bajnokságot is, tehát jó pár... Igen, jó pár európai bajnokságot is megelőz, és a szaudi liga ehhez képest meg 40-valahanyadik. Tehát, hogy azért, nem ugyanaz a kategória. Igen, csak hogy tudod, ez pont az a Messinél, hogy egyrészt, hogyha mondjuk valaki valaha életében jóba volt Messivel, meg így haverkodtak, és jön egy hívás. Igen, jövök, hogy haverokat így behívja. Igen. De hogy van ez, hogy Messi lehet, hogy kéne egy kicsit hogy topligába játszani egy fél évet, és akkor van ez, hogy nekem is, hogy Edu, lehet, hogy fel kéne kelni 6-kor, futni egy órát, és jó van az úgy. Így is működik. Csak ő megteheti, tudod. Igen. Hogy azért drukkolok Messinek, hogy tényleg most akkor magamnak ellenmondván, hogy igen, akkor verjék meg az és akkor legyen egy Argentína, nem tudom, mi lesz utána. Argentína és Portugália csak a döntőben találkoztat, képzeljétek el. Mekkora Azt Hollywood. hiszem.
legyen egy Argentina-Portugál döntő, ezt kívánom. És hallod, még... és úgy, hogy bocsi, beleszólok, hogy mint tudom, Messi eltiltás miatt nem játszhatna, Ronaldo meg lesérülne. És akkor csak egy sima meccs lenne, tudod. Igen, és akkor tényleg utolsó gondolat, Igen. és nagyon-nagyon szépen köszönöm Matás Flórának, és Trollfoszti Levinek, hogy eljöttek a mai műsorba, és még egy záró gondolat, hogy van a néni, aki fogja ezt, hogy 100 éves Messi drukker vagyok, hogy 4 év múlva ott álljon, hogy ugyanúgy Messi játszon a 4 éves, 104 éves Messi drukker vagyok. Na, milyen szép gondolat volt. Szép. Köszönjük szépen még egyszer, köszönjük, hogy nézhetek minket, hallgatotok, sziasztok! Sziasztok. Ez volt mi volt a címem? Ivószünet. Ivószünet 2026 Trófati Duma Színház VB magazin podcast. Sziasztok! Hello. Micsoda elköszönés, mi? Nagyon. Ennyi, vége, zárd meg a vége! Nincs több.